All I ever wanted was to see you smiling. I know that I love you, oh baby, why don't you see? Szevasztok! Ez a rész most egy olyan szereplőről fog szólni, aki bár csak egy szavazat többséggel, de a legutáltabb szereplő lett. Nem is húznám tovább az időt. Egyszer, egy kis városban. Hé, te ott! Állj vissza a sorba! El kell juttatnom ezt a naplót egy olyan emberhez, akire akár még az életemet is rábízhatnám. Ki az? Nem beszélünk semmi. Te meg mit keresel itt? Mi az? Talán nem örülsz, hogy láthatod nem látott nagybátyádat, unokaöcsém. Bemeltek, vagy itt kint beszéljünk. És mondd csak, Gyuri, egyedül vagy itthon? Nem, anyám az alszik, a mecskám meg ott gubbasz. De ne kerülgassuk a forrókását. Mit akarsz te tőlem? Látod, Gyuri, ezt szeretem benned. Vág az eszed, mint a borotva. Biztos meséltek már neked a családi örökségről. Nem. Akkor biztos tudod azt is, hogy te leszel a következő gazdája. Nem. Tessék, vedd el. Az meg micsoda? Ez kérlek szépen egy napló, amiben akinek a nevét beírod, az Jersey Módivá változik. De ha nem hiszel nekem, akkor csak próbáld ki, mondjuk élőadásból egy embert, hogy rögtön lásd az eredményt. Ezek a mai hírek most pedig Fák Off Janit és Vítorok Évát hallhatják. Mondjuk írd föl Fuck Off Janit. Kász. Pár másodperc és bekövetkezik a kívánt hatás. Tesó, te erre akkor pörögtem mennyire, mikor elszívtam fél kiló füvet? Ez eddig a legjobb ajándék, amit hoztál, bácsikám. Biztos? Nem inkább az óriás mókuskerék, amint te is szaladgálhattál? Igaz, akkor ez a második legjobb. De van néhány szabály is, amit be kell tartani. Először is nem szabad felírnod olyanokat, akik már alapból Jerseyk. Másodszor magadat sem szabad felírnod, mert ezek a világ végét jelentenék. Na jobb lesz, ha megyek, unokaöcsém. Vigyázz rá, nem szabad, hogy bárki is megszerezze. Ja, és azt sose feled, hogy a nagy erő nagy felelősséggel jár. Ezt a listát arra fogom használni, hogy élhetőbb helyét tegyem ezt a világot.
Gyerünk már, biztosan valakinek tudnék segíteni. Segítség! Pakolj ki, ha nem akarod, hogy orvosi beavatkozás során kivitessem a retinád. Kérem, ne bántson, nincs nálam pénz. Te ott! Hagyd bákan azt a szerencsétlen kocka gyókarát, amíg szépen mondom. Takarodjál el, ha nem akarsz te is adakozni a boncosztálynak. Állna az est, uram? Megmondaná a nevét, hogyha szépen kérek? Természetesen. Van, Kínának hívnak. Rövid ível külön kell írni. Köszönöm. Most megdög lesz te szar. Ne, kérem, esküszöm, hogy nincs nálam pénz. Mit keresik én itt? 6 óra múlva buli, és még el kell készülnöm. Nem kell istenítened, orommáltattam. Ha bármi gond van, rám számíthatsz. Te nem pókember vagy, engem csak pókember menthet meg. Jó látni, hogy milyen hálásak az emberek. Nem ilyet, az életemet kockáztatom azért, hogy megmentsek egy embert, aztán még az újságok sem írnak róla. Kizaklat ilyenkor. Cső, Gyuri, nem jössz önkészületni hanapi nyár búcsúztató partira? Nagyon jó lenne, de annyi sok dolgom van, hogy még fingani sincs idóm. Te tudod? Na cső. Nem tudom, meddig bírom még, pedig úgy elmennék velük, de köt a munka. Titokban kovatom őket és gondoskodom a biztonságukról. Végülis ezzel is jól cselekszem. Az meg ki? Nem tudom, de pont feléjük tart. Úristen, és van egy tóra a kezében. Basszus, bajban vagyok. Oda megyek megtudni a nevét, akkor Tomiék rájönnek, hogy kovattam őket, de ha nem megyek oda, akkor... Hé! Te meg mit bujkálsz itt? Az nem mindegy. Inkább te mit keresel itt? Én jöttem visszahozni Levi bicikliét. Jobb, ha megyek. Csá. Azt a kurva, mi van Levivel? A rohadt életben nem tudtam megvédeni őket. Mire jó ez az átkozott napló, ha nem használhatom nyilvánosan? Én tudok rajta segíteni. Olyan képességet tudok neked adni, amivel mindenki nevét láthatod. Most meg is ki vagy te? Nem mindegy, segítek rajtad, egy feltétellel. Mégpedig, hogy beleírsz egy általam kiszabott szemét a naplóba. Mégis, honnan tudsz a naplóról? Tudok és kész. Na, áll az akkor. Kit kell beleírnom? Úgy hívják, hogy Snooki. Végre az 1000 évnyi Jersey uralom kezdetét veszi. Mi ez a szar? Csak nem egy creeper? Na gyere közelebb!
2 szabály volt, csupán 2. De te mégis megszegted az egyiket. Felírtál egy már alapból jerseyt, és ezért a világon az összes jersey creeperré változott. Sajnálom. Ide több kell lennél. El kell pusztítanunk a Jersey naplót. És az hogy kell? A Jersey naplót csak egy helyen lehet elpusztítani. Mordor vulkánjában. Még ma el kell indulnunk. Sajnálattal közöljük, hogy a járat Mordorba 30 percet késik. A rohadt életbe. És ami mondtad anyának, hogy elmegyünk, mert nekem mindig azt tanította, hogy... Kussoljál be! Mordor. Reménykedtem, hogy soha nem kell idejönnöm. Na menjünk! Úgy tűnik, hogy társaságunk van. Én feltartom őket, menjél! Ne, a drágosságot, ne! Hogy messze a drágaság sorsán felőtt ítélkezni. Nálam sokkal jobb kezekben lesz. Úgy érzem, hogy a legmegfelelőbb pillanatban érkeztem. Hát te meg ki a szar vagy? Mégis hogy érted, hogy ki vagyok? Tán nem ismersz? Nem, most látlak először. Az lehetetlen. Én híres vagyok. Talán vedd le a kapusznyit, akkor lehet, hogy megismerlek. Pont, hogy ez adja a karakteremet. Bocs, hogy közbeszólok, de én is itt vagyok. Neked nem osztottunk lapot. Agva lett te átkozott napló. The stars lean down to kiss you, and I lie awake and miss you. Pour me a heavy dose of atmosphere. Helyesen cselekedtél. 'Cause I'll doze off safe and sound. Jobb lesz, ha megyek. I'll miss Ma you este még meg close kell látogatnom enough. valakit. I'd send a Ja, postcard és mi to nem you, dear, találkoztunk. 'cause I wish you were here. Hé, tesó, mi mit keresünk itt? Nem vágok tesót, ez a forma mit csinál a földön? Megcsináltam, megmentettem a Fordet. Talán mégiscsak ér valamit a létezésem. I'll watch the night turn light blue, but it's not the same. A kérdésedre a válasz nem. Még így sem érsz semmit. Gandalf? Hát, Frodo, Dori vagyok. tök mindegy. Biztos tanultál valamit ebből. Az, hogy be kell tartani a szabályokat, vagy különben baj lesz? Nem. Az, hogyha egy egész külön részt kaptál, akkor abból semmi jó nem sülhet ki. Ennyi volt mára. Remélem élveztétek. Szevasztok! Ha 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 ha!